Ebben az epizódban az időhöz kapcsolódó különös jelenséggel fogok foglalkozni, amely egyesek szerint képtelenség, míg mások szerint nagyon is elképzelhető. Sajnos pillanatnyilag nagyon keveset tudunk az idő miben létéről, működéséről és tulajdonságairól, úgyhogy nem lehet kizárni, miszerint igenis történnek néha olyan esetek, amikor az időről alkotott elképzeléseink megbicsaklanak. Egy ilyen furcsa jelenség lehet az úgynevezett időcsúszás, vagyis amikor valaki teljesen váratlanul ugyanazon a helyen, de egy másik időpontban találja magát egy rövid időre, majd megint minden visszaáll a régi kerékvágásba. A számos eset közül kiválasztottam 4 ismert példát, amolyan 4 klasszikust, ezeket fogom bemutatni a lehetséges magyarázatokkal együtt, méghozzá stílszerűen, időrendi sorrendben haladva. Üdvözöllek benneteket a különös csatornán, ahol minden epizódban bemutatok egy sztorit, személyt vagy jelenséget, amely rejtélyes, meglepő vagy bizarr, azaz különös. Mint említettem, az időcsúszás egy olyan ritka jelenség, amikor valaki vagy valakik rövid időre átkerülnek egy másik időpontba, akár a múltba, akár a jövőbe. A helyszín nem változik, ugyanott maradnak, csak az időpont cserélődik fel a számokra, és olyan dolgokat tapasztalnak, amelyek a múltban zajlottak le, vagy a jövőben fognak megtörténni. Ezeket az időcsúszásokat nem lehet előre megjósolni, kiszámítani, előidézni vagy befolyásolni, teljesen maguktól önállóan következnek be. Az első példa, amit szeretnék bemutatni, 1935-ben történt Skóciában, és a szemtanúja nem akárki volt, hanem egy pilóta ezredes, Sir Victor Goddard. Mivel egy roppant érdekes és hihetetlen sztoriról van szó, talán először érdemes tisztázni, ki is volt Goddard ebben az időben. Goddard egész életében a brit hadseregben szolgált, kezdetben a haditengerészetnél, majd a légierőnél. Az első világháborúban légifelderítőként szolgált, a háború után pedig repüléskiképző lett, és a mérnöki tudományokban jeleskedett. 1935-ben, 38 évesen, a brit légügyi minisztérium felderítő osztályának igazgató helyettese volt, egészen a II. Világháború kitöréséig. Mindenből látható, hogy mind a repülésben, mind a felderítés megfigyelés terén, mind a technika vonatkozásában magasan képzett és tapasztalt szakember volt, akinek a szavára érdemes volt odafigyelni. Nézzük ezek után magát az időcsúszást. Goddard 1935-ben ezredesi rangban szolgált a légierőnél, és azt a feladatot kapta, hogy mérje fel a Drem katonai repülőteret. Goddard ismerte a repteret, mivel korábban már járt ott, és azt is tudta, hogy 1935-ben már évek óta használaton kívül volt. Ennek megfelelően, amikor jólátási viszonyok mellett átrepült a bázis felett, egy elhagyatott, gazzal benőtt repülőteret látott a magasból, amelyen tehenek legeltek. Amikor azonban másnap visszafelé repült Edinburghből, az időjárás nem volt kegyes hozzá, és felhős, szeles idő fogadta. Ez tovább romlott, amikor váratlanul furcsa, sárgás színű viharfelhők közé ért, és az esőben és szélben nagyon nehezen tudott navigálni. Úgy döntött, ismét elrepül a Drem repülőtér fölött, ezzel is segítve a tájékozódást, ám ekkor valami nagyon különös dolog történt. Váratlanul kitisztult az ég, eltűntek a viharfelhők, és kisütött a nap. Letekintve Goddard megpillantotta a Drem repülőteret, ám az teljesen másképpen nézett ki, mint korábban. Ezúttal tökéletesen karbantartott állapotban volt, újra aszfaltozott kifutópályával, és odalent a megszokott alumínium színű dupla szárnyú repülőgépek mellett 4 sárgára festett repülőgépet is látott. Ezek közül az egyik ráadásul egyfedelű gép volt, amely típust Goddard nem is tudott beazonosítani. A gépek körül mindenhol kék uniformist viselő szerelők tevékenykedtek. Az ezredes természetesen rendkívül furcsának találta mindezt,
de tovább repült, ahol ismét a viharfelhőkben találta magát, majd végül sikeresen landolt Aberdeenben. Ami miatt Goddard esete különösen érdekes, az az, hogy 4 évvel később, 1939-ben a Dram katonai repteret valóban felújították és újra használatba vették. Ebben az időben kezdte el a brit légierő sárgára festeni a repülőgépeket, egészen addig a gépek ezüstös alumínium színben készültek. Ugyanígy a szerelők kék egyenruháját is csak ekkoriban vezették be, 1935-ben még barnás árnyalatú öltözékük volt. Emellett 1935-ben kizárólag dupla szárnyú gépei voltak a briteknek, ám 1939-ben már sorrendbe állították az egyfedelű gépeket is. Tehát amit Goddard a visszaútján látott, az egy 4 évvel későbbi állapot volt, azaz az ezredes 4 évet előreugrott az időben. Goddard történetét vegyesen fogadták mind a légierőnél, mind a nyilvánosságban. Mivel magasrangú, fedhetetlen tiszt volt, nehéz lett volna hazugsággal vádolni, vagy kétségbe vonni, amit tapasztalt, ám sokan úgy vélték, nem természetfeletti okokra kell visszavezetni a történteket. Az időcsúszás lehetőségét elvetők szerint elképzelhető, hogy nem is a Dram reptér felett repült el, hanem valamelyik másik üzemelő reptér felett. Ugyanígy azt is felvetették, hogy a viharban talán tévesen ítélte meg, mit is lát, vagy olyan stresszben volt, hogy képzelődött. Az is felmerült, hogy valamilyen optikai csalódás lehetett, vagy egy ismeretlen időjárási jelenség okozta, esetleg az egész csupán halucináció volt. Amikor aztán 4 évvel később beigazolódott mindaz, amit látott, akkor is inkább egy másik paranormális jelenséggel, a prekognícióval, vagyis jövőérzékeléssel magyarázták az esetet, és nem időcsúszással. Goddard élménye mára az időcsúszás egyik klasszikus példája lett, és tulajdonképpen tökéletesen illusztrálja, hogyan is megy végbe egy ilyen esemény. Nagy sajnálatunkra azonban semmilyen külső bizonyíték nem tudja megerősíteni az ezredes beszámolóját, igaz, megcáfolni sem, azaz a kérdés továbbra is nyitott. A következő eset azonban több szempontból is teljesen más, és nagyon is valószínű, hogy pontosan tudjuk, mi történt. A helyszín ezúttal New York, közelebbről a Times Square, az időpont pedig 1951. júniusa. A történet szerint azon a bizonyos nyári napon, este, a járókelők arra lettek figyelmesek, hogy egy férfi nagyon zavarodottan viselkedik a téren. 30 év körülinek tűnt, régi módi ruhákat viselt, és mintha semmiből bukkant volna fel. Amikor rákérdeztek, hogy segítségre szorul-e, azt felelte, eltévedt, és hogy 1876-ban él. A meglepett városlakók jobbnak látták értesíteni a rendőrséget, ám mielőtt a hatóság emberei kiérkeztek volna, az ismeretlen férfi, szemmel láthatóan meglepve a gépkocsik látványától, figyelmetlenül lelépett a járdáról, és egy taxi halálra gázolta. A rendőrségi vizsgálat során a férfinél találtak egy 5 centet érő, sörre beváltható résztokent és 70 amerikai dollárt, olyan régi pénzjegyekben, amelyeket már évtizedek óta nem használtak az országban. Emellett volt nála egy számla egy ló ellátásáról, és egy másik egy lovaskocsi lemosásáról. Ami azonban sokkal fontosabb volt, a zsebében találtak egy névjegykártyát, Rudolf Fentz névvel, és egy levelet, amelyet neki küldtek 1876-ban. A nyomozással a már visszavonult Hubert V. Rimm kapitányt bízták meg, aki korábban az eltűnt személyekkel kapcsolatos vizsgálatokat vezette. Ellenőrizték a címet, ami a névjegykártyán és a levélen volt, de ott nem találták nyomát Fentz nevű illetőnek. Ugyanígy nem találták meg a nevet a telefonkönyvben, de nem találták a bárt, ahol a résztoken beváltható lett volna, és az istállót sem, ahol a lovat ellátták. Új lenyomata is ismeretlen volt, és senki nem jelentette, hogy eltűnt volna az illető személy leírásának megfelelő személy. Végül Rimm egy régebbi telefonkönyvben talált egy ifjabb Rudolf Fentzet, ám kiderült, az illető ismeretlen helyre költözött New Yorkból. A nyomozó nem adta fel, és rábukkant, melyik bankban volt ifjabb Fentz számlája, és itt már sikerrel kiderítette, hogy Fentz korábban elhunyt, és özvegye Floridába költözött.
Rim odautazott és beszélt az asszonnyal, ami során 2 különös dolog derült ki. Az első, hogy a férje apja, az idősebb Rudolf Fentz 29 éves korában nyomtalanul eltűnt. A második, hogy ez az eltűnése a szokásos esti sétája közben történt, amit mindig a Times Square-en tett meg. Bár Fentz időcsúszása már 1972-ben felkeltette az érdeklődést, igazából az internet robbantotta be a szenzációt. Mindenki egyértelműnek vette, hogy egy időutazó volt, aki talán egy féregjukon át jutott 1951-be, vagy egy visszafordíthatatlan időcsúszás áldozata lett. Természetesen voltak, akik óvatosabban kezelték az ügyet, és rámutattak néhány problémára. Egyesek szerint a Fentz név gyakorinak számított New Yorkban a 19. században, és egy eltűnt Fentz nem feltétlenül kellett, hogy az 1951-es Fentz legyen. Az is felmerült, hogy egy alaposan kitervelt és kivitelezett átverésnek indult a dolog, ám a csínytevő túlságosan is jól játszotta az eltévedt és meglepett időutazó szerepét, és véletlenül balesetet szenvedett, mielőtt kiderült volna a csalás. Ám 2000-ben végül fény derült az igazságra. Egy néprajzkutató, Chris Aubrecht elkezdett foglalkozni a történettel, és rájött, hogy a sztori egy 1952-ben megjelent sci-fi novellából származik, amelyet Jack Finney írt Félek címmel. Ebben a kitalált történetben éppen egy Hubert V. Rim nevű rendőrkapitány számol be arról, miként nyomozott egy bizonyos Rudolf Fentz után, aki a semmiből jelent meg a Times Square-en, és elgázolta egy autó. Az eset további részletei az 1876-os pénzjegyekről, az istállói számláról vagy a résztokenről, de még a nyomozás menetéről is ugyanúgy szó szerint szerepelnek a novellában, mint az állítólagos időutazó esetében. Következzen a harmadik eset, amely alapjaiban eltér az eddigiektől, hiszen nem a jövőbe vezet, hanem a múltba. 1957. októberében 3 brit tengerészkadét egy terepgyakorlaton vett részt Suffolk megyében, amelyen a térképolvasás volt a feladat. El kellett jutniuk egy meghatározott pontra, majd visszatérni a bázisra, és elmondani, mit láttak. A 3 15 éves fiatalember nem erről a vidékről származott, sohasem jártak Suffolk megyében, és nem is ismerték a környéket. A céljuk tulajdonképpen egy kicsiny falu, Kersey volt, de ők ezt nem tudták előre. Ha a parancsnok által adott feladatot sikerrel teljesítik, és visszatérve elmesélik, mit láttak, a felettes tudni fogja, hogy helyesen használták a térképet, és jó irányba mentek. A 3 fiatal kilométereken át követte a térképet, és a helyes irányban haladtak, így észrevették a távolban Kersey faluját. Ahogy közeledtek a település felé, hallották a templom harangját kongani, ám ahogy a falu határához értek, minden rettentően elcsendesedett körülöttük, és már semmilyen hang sem hallatszott. Az utcák is üresek voltak, és az egyetlen életre utaló jelet a tóban némán úszkáló kacsák jelentették. A 3 kadét meglepve vette észre, hogy bár a faluban távolról jól kivehető volt a templomtorony, így az utcán sétálva egyáltalán nem látták a magas épülettornyot. Alaposabban körülnézve más furcsaságokat is észrevettek. Hiányoztak a villanypóznák és a kábelek, nem voltak parkoló járművek vagy tévéantennák, és a házak teteje nádfedeles volt, nem cserép. Egy ilyen épület szemmel láthatóan egy hentesbolt volt, azonban odabent a kampón már egy a penésztől zöldre színeződött malactetem lógott, a padlón pedig ökrök ugyancsak rothadó tetemei hevertek. Az egész olyan volt, mintha nem is az 1950-es években jártak volna, hanem valamikor a középkorban. Más épületeket is megnéztek, de nem mentek be egyikbe sem, csak a szűkös üvegablakokon lestek be. Odabent semmit sem láttak, nem voltak bútorok vagy használati tárgyak, az épületek mind üresek voltak. A 3 fiatalnak itt szállt inába a bátorsága, és villámgyorsan elhagyták a falut abban az irányban, ahogyan bejöttek. Amikor távolabb értek és visszatekintettek, megint normálisnak látszott minden, látták a templomtornyot, hallották a harangot, és a kéményekből füst szállt fel, jelezve, hogy a település igenis lakott.
Nos, a Kersey incidens egyesek szerint szintén megmagyarázható az időcsúszás jelenségével. A 3 fiú valószínűleg visszakerült az időben, méghozzá a középkorba. Évekkel később, az 1980-as években 2 kadét kapcsolatba lépett egy kutatóval, aki a természet feletti jelenségeket vizsgálta. Elmesélték neki a faluban történt élményeiket, majd együtt felkeresték Kerseyt, és beszéltek egy helyi történésszel. A történész megerősítette, hogy abban az épületben, ahol a fiúk az állattetemeket látták, csak ugyan egy hentesbolt üzemelt már 1790-től kezdve, de maga az épület már 1350-ben is állt. A falu temploma a 14. században épült, vagyis ha a fiúk nem látták, akkor 1400 előtt kellett, hogy ott járjanak az időcsúszás miatt. A történész szerint nagy valószínűséggel a pestis járvány idejére kerülhettek vissza, ez 1348-49-ben sújtotta a környéket, ezért volt a falu elhagyatott, és az állatok tetemei pedig penészesek. Mások azonban kételkednek abban, hogy valóságos időcsúszás történt. Egyrészt rámutattak arra, hogy a 13.-14. századi Angliában a falvak egyszerű házainak nem is volt üvegablaka, mivel az üveg akkoriban rendkívül ritka és drága volt. A másik ellenvetés az, hogy a kis falvakban a középkorban nem léteztek önálló hentesboltok, az csak a városokra volt jellemző. Ilyen kis településeken ugyanis inkább a piacokon árulták a húst, nem üzletekben. Megint mások arra hívták fel a figyelmet, hogy Kersey faluja egyébként is egy igazi égkő a múltból. Szűk utcák, régi stílusú házak és korabeli hangulat jellemzi, nem meglepő, ha a 3 fiú azt hitte, visszacsöppent a múltba. Tudni kell például, hogy a falu fogadója, a Bell Inn 600 éves, és ez is, illetve más házak a településen még mindig nádfedelesek. Ráadásul a helyi szabályok, éppen a falu hangulatának megőrzése miatt, az 1950-es években nem engedték, hogy a villanykábeleket a főutcán húzzák végig, azokat inkább a házak mögött a föld alatt vezették el. Az is lehet, ahogy azt többen megjegyezték, hogy ehhez a középkori hangulathoz még az is hozzáadódott, hogy aznap vasárnap volt, és mindenki a templomba ment misére, ezért nem láttak a fiúk senkit az utcákon. Vajon mi történhetett Kerseyben azon az októberi délelőttön? Időcsúszás vagy valami más? Bár a legtöbben ezt az esetet az időcsúszás egy igazi példájának tartják, sok szakember szerint egy ritka pszichológiai jelenség zajlott le, az úgynevezett valóságvesztés. Ez az a különös állapot, amikor valaki az őt körülvevő világot irreálisnak látja. Gyakran eltorzulnak a tárgyak méretei, megváltoznak a színek, a hangok elhalkulnak vagy éppen felerősödnek, álomszerűnek tűnik körülöttünk minden, és az időérzékelés is megváltozik. Ezt a mentális betegséget általában a stressz, a szorongás vagy az idegi kimerültség okozza, és sajnos gyakrabban előfordul, mint gondolnánk. Az utolsó példa, amit az időcsúszással kapcsolatban hoztam, szintén Angliához köthető, közelebbről Liverpoolhoz, azon belül is a Ball Street nevű utcához. Ebben az utcában az a különleges, hogy különböző emberek különböző alkalmakkor ugyanazt a jelenséget tapasztalták meg, miszerint egy rövid időre a múltba kerültek. Igen, nagyon úgy tűnik, valamiféle portál lehet a Ball Streeten, ami időnként megnyílik, és valaki átlép rajta a múltba, majd vissza. Egyesek egészen a viktóriánus korba kerültek, míg mások csak az 1950-es, 60-as évekbe. Az első eset 1996. júliusában történt, amikor egy szolgálaton kívüli rendőr az utcában sétált. A férfi úgy döntött, felkeresi a kedvenc könyvesboltját, és át akart kelni az úttesten, ám egy Kaplans feliratot viselő régi furgon rádudált, egy ugyancsak régi kürtszóval. Amikor a férfi végre átért a bolt elé, meglepve vette észre, hogy nem a Dillons könyvesbolt neve szerepelt rajta, hanem a Cripps név. Ahogy végig tekintett a Ball Streeten, felfigyelt rá, hogy csupa régi típusú autó van körülötte, és a járókelők ruházata is inkább az 1950-es évekbeli divatot tükrözte. A kirakatban a könyvek helyett esernyőket, cipőket és kézitáskákat látott. A legnagyobb meglepetés azonban az volt, hogy pár lépésnyire mellette
egy hozzá hasonlóan modern ruhákba öltözött és szintén zavarodottan körbetekintő hölgy állt. Mindketten beléptek a boltba, ami ott akkor a szemük előtt egy pillanat alatt átalakult könyvesbolttá. Később kiderült, hogy az 1996-os Dillons könyvesbolt előtt egy ruházati üzlet volt ugyanabban az épületben, és hogy a Kaplans nevű furgonos vállalat az 1950-es években igen népszerű volt Liverpoolban. A kutatók később megtalálták a rendőr által látott, ugyancsak 1996-ból származó hölgyet, aki megerősítette a történteket, ő is ugyanúgy emlékezett vissza az eseményekre, mint a férfi. Egy másik történet egy nőről szól, feltehetőleg 1998-ból, aki a Bold Streeten sétálva arra lett figyelmes, hogy már nem autók, hanem lovaskocsik zörögnek mellette, és az emberek viktóriánus korabeli öltözékben járnak. Nem csak ő lepődött meg a hirtelen változáson, hanem a járókelők is furcsán méregették őt és az ő ruházatát. A hölgy állítólag beszélt is egy bolti eladóval és egy arra sétáló emberrel, de amilyen váratlanul került a múltba, ugyanolyan hirtelen került vissza a jelenbe is, és a kaland megszakadt. Több ehhez hasonló beszámoló létezik a Bold Streetről, ami azt sugallja, lehet valamilyen megmagyarázhatatlan ereje, vagy természetfeletti tulajdonsága ennek az utcának. Senki nem tudja, mi lehet az oka, hogy pontosan itt történnek meg ilyen időcsúszások, de egyesek szerint köze lehet az utca alatt futó alagutakhoz. A Bold Street alatt ugyanis van egy alagútrendszer, amely kisebb helységeket köt össze, ám erről nem tudni, hogy ki és mi célból építette őket és mikor. A helytörténeti kutatások szerint 1780-ig ezen a területen mezők és farmok húzódtak, majd 1875-ben jelölték ki a Bold Street útvonalát. Az utca a nevét Jonas Boldról kapta, aki egy földbirtokos család tagja volt. 1802-ben egy könyvtár épült az utcában, amely Anglia első előfizetéses könyvtára volt, ahol a tagságért fizetni kellett. Ehhez az épülethez egy furcsa szellemhistória is tartozik, állítólag egy ifjú hölgy szellemit látták, aki korabeli ruhákat viselt és egy vödröt cipelt magával. Az elmondások szerint azon a falszakaszon, ahol a lány megjelent, mintha át lehetett volna látni egy másik vidékre is, egy mezős tájra. Sokak szerint azonban nem kísértetet láttak, hanem egy időcsúszást, amikor egy a múltból származó parasztlány átlépett az idősíkokon. A Bold Street alatt azonban nem csak alagutak vannak, hanem két kút is, amelyeket egy föld alatti vízáramlat táplál, és amely folyam párhuzamosan fut az utcával. Lehetséges, hogy ennek lennek köze az idő anomáliákhoz? Vannak, akik szerint igen, hiszen a Bold Street alatti talaj kvarckristályban gazdag, és az áramló vízfolyam generálhat akkora elektromos töltést, hogy a kvarckristályok berezegjenek tőle. Talán bizonyos megfelelő körülmények között előfordulhat, hogy ez a rezgés megnyit valamilyen kaput az idősíkok között. Nem tudjuk, minden esetre ez is van annyira hihető teória, mint az, hogy valamikor a jövőben éppen a Bold Streeten lesz egy olyan fizikai laboratórium, ahol az időutazással kísérleteznek majd, és mi ezeknek a próbálkozásoknak a mellékhatásait tapasztaljuk meg most, a mi időnkben. Létezik vagy létezhet tehát az időcsúszás jelensége? Nos, ahogy a bevezetőben említettem, annyira keveset tudunk még az idő természetéről, hogy nagyon is elképzelhető, miszerint valóban lehetnek olyan anomáliák és jelenségek, amelyeket ma még képtelenek vagyunk megmagyarázni. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy minden ilyen fantasztikus történetet kételkedés nélkül el kellene fogadnunk, ám nyitottnak kell lennünk. Nyilván kissé komolytalan szóviccnek hangzik, de idővel ki fog derülni, hogy léteznek-e az időcsúszások, vagy valami teljesen más jelenség áll a hátterükben, amelyeknek semmi köze sincs az időhöz.